először a szomszéd mentős gyereknek, az apukája volt mentős nyilván, de amikor először hoztak Ausztriából egy Commodore Plus 4-est, pont akkor mentem át hozzájuk, hogy húzzunk ki focizni, de Wizard of War ment a képernyőn, ez valami instant lövés volt egyébként, mert onnantól fogva, komolyan mondom, mint valami alagútba úgy mentem bele, rá voltam teljesen izgulva az egészre, hogy mi ez, meg hogy, meg úristen, nekem is kellene egy, aztán belementünk, pumpoltam a családot, meg tanulmányeredmények keltek hozzá, de csatlakoztunk a sok-sok magyarhoz, akik Ausztriából Commodore 64-et vagy Gorenje ütőt hoztak be. Ez nálunk először Commodore 64 volt, és néhány évvel később, amikor megint mentünk, akkor ez egyik, a Maria Hilfer-Strasszén egy kirakatban azt láttam, hogy úristen, micsoda grafikával, megy itt egy ilyen furcsa formájú Commodore 64, és az már egy Amiga volt, és a következő forduló az már erről szólt, hogy ezt kelljen valahogy megszerezni. Nem kellett szétszedni, ez már a rendszerváltás már úgy puhult. Hát amikor megindultak az emberek Gorenjére, nem is tudom, hogy a 85-6 körül lehetett talán, vagy 87, fene sem emlékszik már rá. Nem volt vele semmi különösebb, annyian voltak a határon, hogy az hihetetlen. Aztán mi voltunk a legkisebb trabantos család. A Miskolci Egyetemen dolgozott a nővérem, meg oda is járt a családtagjai, ott az akkori számítógép központban volt néha bejárásom, hát azok a fantasztikus ilyen szekrényméretű óriási gépek, lyukkártyás, nyomtattunk lyukkártyákat, abszolút nem értettem, hogy mi köze van az egésznek bármihez is. Csak nyomtattunk, csináltunk, jaj, de jó lyukas kártyák vannak, hát, de az már valami számítógépes dolog volt. Hát én nem értettem a célját, de gyerekként ez játékprogramokat jelentett elsősorban, sőt, másodszorban is. Ha az ember egy joystickot kap a kezébe abban az időben, és videójátékokhoz egyáltalán hozzá tud érni, lépni, az mágnesként vonzott mindenkit, akit csak ismertem. De hát először még csak a tehetősebbeknek volt egyáltalán lehetősége arra, most már Commodore, úristen, hát az volt akinek ugye Spectrum, de az én környezetemben egy-két videóton számítógép volt, de az se sok, nem mondanám. Utána a Commodore-okkal indult be az egész. Én szerintem ez egy olyan út, hogy egy gyerek, egy tínédzser az a játékokon keresztül kezd el rákapni. Aztán, ahogy másoknál is láttam, meg mégis nálam is így volt, hogy elkezdtünk azon filózni, hogy működik ez, hogy lehetne 2 élet helyett 255-öt csinálni benne, és mindemellett megindult a számítástechnika oktatás, és az iskolákban Basic-et programoztunk, ugye azt tanították, hát az meg egyáltalán nem jelentett kihívást, tehát félkézzel begépeltem a tanárnak a házi feladatot, meg minden, és akkor engem nem is szóltak hozzám órán egyszerűen, nem volt benne semmi kihívás, az még nem olyan oktatás volt, aminek értelme lett volna. Inkább otthon szétjátszottuk az agyunkat, és akkor kezdődtek, hogy hallottam én egy olyanról, hogy lehetett több életet is csinálni, meg valami újságokban írkáltak arról, hogy van ez a játék, de van egy másik is, és valahogy összetalálkoztunk a városban, én miskolci vagyok, és valahogy összeverődtünk 3-4-en, akiknek már volt Commodore 64-ese. Mondjuk voltak ennek plusz 4-es is, de már akkor értettük, hogy mi az a inkompatibilitás. És cserélgettünk. Ugye szalagos másolás, aztán az egyik bécsi úton én floppy meghajtót kértem, onnantól fogva a környék legmenőbb Commodore-osa lettem.
és másoltunk, kinek milyen van, hétvégenként egymáshoz jártunk, ebből állt az élet. Muszáj volt persze, mert tanulni is, de ez sok időt elvett, én úgy érzem, így utólag és visszanézve. Fogalmam sincs. Nem tudom, hogy mi lehetett. Szerintem másolva jött 10-20. Generációs másolatok juthattak el hozzánk, vagy nem tudom pontosan, hogy szalagon mennyit lehet duplikálni, de senki olyasmiről nem tudok, aki vett volna, vagy tudná, hogy ő honnan van. Ő is a szomszéd Pistikétől, meg a Feritől, meg stb. A újságokban utána megjelentek ilyen másoló szolgálatok, voltak ilyen postás valakiknek a kis bizniszei. Ez nem tudom elítélni, abban az időben nem is volt copyright papíron volt, de azt se tudták, hogy kéne betartani, meg mire vonatkozik, hogy, merre, hány méter. De nem forrult meg a fejünkben, hogy ez illegális lenne átmásolni. Egyszerűen lehetett csinálni, lehetett másolni. Másoltuk is. Mást a Commodore-okra én játékon kívül, hát volt egy-két felhasználói program, de az minket nem érdekelt. Egy-két rajzolóprogramot kipróbáltunk, azt hiszem rajzolóprogram volt, de az egy korabeli játékkonzol volt. Úgyhogy azt meg, hogy legálisan venni játékot rá, azt nem is tudtuk, hogy valahol az elképzelhető volt, hogy ott a távolban ezt ilyen dobozba vagy valamibe belerakják, és úgy van a polcon. Aztán Ausztriában láttam is egyet-kettőt, tényleg volt, vettünk is egyet, tehát vásároltam én legálisan is. Magyarországon akkor még nem láttam, nem tudtam róla. És utána talán a Novotrade-nek a korai játékai felbukkantak, talán könyvesboltban, vagy ilyen számítógépes boltban. Hát nem tudom, hogy számítógépes boltnak lehet mondani, de ilyen elektrotechnikai boltban a polcon láttam egy-kettőt, ez Scarabeus-t például. Azt meg is vettem. Én kazettákon ott figyelt a polcon, de azon kívül nem volt más kínálat semmi. Ami Budapesten a csoki volt, az Miskolcon nálunk a Tudományos Technikaházában volt egy számítógépes klub igazából. Hát ez azt hiszem, hogy minden pénteken, vagy minden pénteken délután volt, hát amikor erre rátaláltunk, meg pumpolni is kellett ott a helybérlőket, hogy adják ide a helyet arra az időre, délután egy ilyen kis összejövetelre. Nem értették, hogy mi ez számítógépet, igyekeztek támogatni, tehát nem kértek érte semmi pénzt, de ők nem is tudták, hogy most itt gyakorlatilag egy copy party folyik minden pénteken délután. Oda jártunk állandóan, és ott egy idő után pedig már elég komoly közönség gyűlt össze. Szinte minden pénteken, még a szomszédos falvakból, kisvárosokból is láttam, apukával jön a gyerek, meg hoznak ott ilyen floppy lemezeket, meg kazettákat, hát másoltunk nekik, hát volt rá kapacitás, közben beszélgettünk, így vándoroltak az információk, és utána az Amigás korszakban ugyanez Amigával is folytatódott, amikor már bejött az is, egy jó ideig párhuzamosan ment nekem is a kettő együtt, de az Amigával jöttek be a demók, az pedig az is másolás, mindenki hozza maga 10-20 lemezét, na neked mi van meg, mi nincs meg, és ez micsoda, nem tudom azt mondani, de jól néz ki. Beraktuk, megnéztük, és itt halálljó zenéje van, mi ez? Úristen, ez nem lehet vele játszani, de ez csak úgy néz végig, de tök jó végignézni is, mint egy videóklip, az lehet a legjobb közelítés, ha ezt mondom rá. Aztán volt egy másik, harmadik, valami furcsa feliratok, az angolunk az annak idején nem volt a toppon, ezt mondhatom, meg a középiskolai oktatás is az még az orosznál tartott, de minél több ilyet láttunk, annál jobban összeállt a kép, hogy ezt csak egy brahiból csinálják az emberek. Rajzolják, milyen jól néz ki az a logó, vagy még azt mondtuk, hogy logó, valami
felirat, valami, az a brigádnak a neve, valami társaságnak a neve, de jól hangzik, de menő, nagyon ezért. Olyan volt ez, mint a kockák között is valami menő underground dolog. Számítógép, oké, ha osztályfőnöknek is azt mondtam, hogy számítógépes, én partira megyek, hát menjek, persze. Volt a Microcat kiállítás, ez egy ilyen számítógépes tervezési szoftvereket bemutató kiállítás volt Miskolcon nálunk az egyetemen, azt minden évben, aztán minden második évben rendezték meg, de hát annak is kialakult egy copypart is, vagy inkább ilyen otthoni felhasználós sarka, ahol csak beszélgettünk, meg másoltunk, információt cseréltünk. Szóval olyan ezek, akik a demókat csinálták, vagy ahogy a demók kinéztek, nekem úgy tűnt, hogy mint a vagány tínédzserek, akik gördeszkáznak, vagy akik nem tudom, BMX-el ugrott ilyen dupla karikát, vagy nem tudom, micsodát. Szóval azon belül is nagyon menő volt. És akárkinek beraktad, aki egy kicsit is látott már egyszer számítógépet, az ilyen otthoni számítógépet, az le volt állva, hogy de jól néz ki. Milyen jó. Videókliphez hasonlítottam mindenki, de nem akartak a demók videóklipekre hasonlítani annak idején. Volt egy pár olyan rutin, ami mindegyikben előfordult. Nem is a demókkal indult, igazad van, ahogy így visszagondolok, mert ugye az intro, a cracktrack, ami szinte minden játék előtt volt cracktrack, bemutatva, hogy melyik társaság kitörte meg. Azt sem tudtuk, hogy ez mit jelent. Ott egy sas, Eagle Software, hát mit tudom, biztos, hogy csinálták ezt a játékot, Raid over Moscow, de mint utólag összeraktam a mozaik kockákat, tehát korán sincs így. Mindig csak ott írt valami szöveget, space-t kellett nyomni, aztán ment tovább. És utána, ahogy ez a nagykönyvben már leírták, meg sokan megfogalmazták, ebből indult ki a demózás. Ezek a cracktrack intrók lettek egyre pofásabbak, meg összetettebbek. Így visszagondolva látom is a fejlődést, hogy 3D vektorok jelentek meg, ilyen statikus logók helyett. A scroll szöveg már nem csak úgy scrollozott, hanem jobbra-balra ment, aztán szétbomlottak a betűk, tehát egyre összetettebb animációkat láttunk. Ezt a péntekenkénti klubozást, ezt valakinek az ismerőse szólt, hogy tulajdonképpen lenne itt egy hely egy művelődési házban, jól áll hozzá a vezetője, meg az ottani potens emberek, hogy a fiataloknak számítógépes klubot adni helyet, az nagyon jó, az nekik is biztos jól jött valahol. És tényleg le a kalappal, sose kértek egy fillért sem, mindig még hosszabb időkat is kaptunk, és valamilyen helyi újságokban is megjelent, hogy számítógépes klub alakult a technika házában, hát úristen, de jó volt. Akik jöttek, mindenki azért jött, hogy információt, meg szoftvert cseréljen, meg beszélgessünk tényleg. Lássuk egymást, nem volt ugye internet, nem is tartottuk a kapcsolatot olyan szorosan, mint hogy manapság lehetőség van rá. Elhozta mindenki a válla alatt a számítógépét, Commodore 64-est, Spectrumot, Amigát, meg hát valahogy egy monitort is el kellett hozni. Most ez a CRT monitorok korábban ez kihívást jelentett, de felpakoltuk az asztalokra sorban, a hosszabbítók jelentették mindig, elosztók jelentették a problémát, de egy idő után megtanultuk, hogy egyszerűen azt is hozzam mindenki 2 legalább, és akkor már jók leszünk. Lemezeket szétpakoltuk, és amíg ment a másolás, nem tudom, 2-3 percig másolt egy lemez szerintem, vagy 5 percig is talán, addig dumáltunk, meg beszélgettünk, akik oda jöttek.
szinte az utcáról is beestek néha emberek, hogy mi folyik itt. Tényleg emlékszek, nem egy apukára, kisgyerekkel félbe jön oda, hogy esetleg kaphatna egy játékot, meg nem kaphatsz, add ide, beraklak a sorba, és akkor majd nézd csak itt, ezeket kell még másolni. Hát majd egy fél óra múlva találkozunk, vagy egy óra múlva. Én először egy demóban, de már nem tudnám megmondani, hogy mi volt az, de abban láttam, hogy ezek először is nem csak külföldiek, hanem magyarok, valami Hungary feliratok is voltak. Hungary így, Hungary úgy, a Greetingsben. Lassan megtanultuk azokat a neveket, akiket mindig mindenki greetingelt jobbra-balra, a nagyobb arcoknak a neveit, meg a nick neveit, és összeismerkedtünk, azt hiszem, hogy először levelezés útján a mi csapatunk a Live Act volt, akivel ez Kelet-Magyarországon ügyködtünk, főleg Nyíregyházán voltak az alapítók, és minket néhány Miskolcit is bevettek, hát levelezéssel kommunikáltunk. Ez lelassított nagyban mindent, és olyan nyögvenyelősé tette, de megbeszéltük, hogy mit szeretnénk csinálni, van demót, csináljunk egy demót, lesz majd ilyen parti, oda benevezzük, de ez csak a másodlagos dolog, az első az, hogy swappoljunk is demókat, vagy a swappolásnak mondtuk egyébként a cserélgetést, hiába swapnek kéne állítani, de ez betudható az akkori angolunknak is, de ez úgy meg is ragadt, hogy swappolgatunk. De ez még akkor mindig csak a másodlagos cél volt, nem azért jöttünk össze, mint haverok, hogy demókat gyártsunk, nem ilyen célirányosan, hanem inkább haverság, programcserélgetés, és hát mégis próbáljuk meg, hogy mit tudunk itt együtt csinálni. Én rajzolgattam főleg a swappolás mellett, ami viszont rengeteg időt elvitt, úgyhogy többet is ki lehetett volna hozni belőle, de hát egy néhány jó logót sikerült letenni az asztalra. Korai lemez újságokban már voltak hirdetések, hogy swapperek keresnek cseretársakat, kontaktokat. Volt, akinek csak írtam levelet, de aztán rájöttem, hogy nem is kell levelet írni, egyszerűen becsomagolok 2-3 flopit, és kiküldöm nekik, aztán hogy majd eldönti, hogy ez neki ére valamit. Jót küldtem-e, olyan, ami nem volt még neki. Rosszabb esetben visszaküldött, hogy hát ne haragudj, tele vagyok, vagy nincs kapacitásom, vagy íratlan szabályként néhány hét múlva visszajön ugyan egy másik csomag, ugyanannyi flopival. Általában ez volt a bevett törvény, amennyit te küldesz, én is annyit küldök vissza. Ezt egy kis kockás füzetben tartottam nyilván. Sokszor, amit kaptam, azt már aznap lemásoltam 5-8-10 példányban, és lőttem tovább a többi kontaktnak, aztán a nagyobb mennyiségnél ezt már kell írkálni, hogy ne ugyanazt küldjem vissza XY-nak, amit tőle kaptam múlt héten, vagy 3 nappal előtte, mert bele lehetett zavarodni, de összességében jól ment ez. Beindul, mert nem volt más, nem volt internet, ez az egyetlen csatornája volt a demo játék áramlásnak. Csúcsidőszakban szerintem egy olyan 60-80, hát nem tudom, hogy 100 volt-e. Volt, akivel csak 1-2 levélváltás volt, akivel hosszú évekig leveleztünk, de valami ilyesmi nagyságrendben volt, ami azt jelentette, hogy minden nap legalább egy csomag jött, de inkább 2. Ami pedig egy fantasztikus adrenalinlöket, amikor mész haza, nincs internet, ezt nem is lehet elképzelni, hogy nincs máshonnan infót, szoftvered, csak hogyha a postás becsenget,
Anyukám nagyon sokat segített, tehát a postas már úgy járt hozzánk, hogy szinte csak odaadta semmi, tudta arcról mindenkit, hova, na ide sok levél jön. Nem tudom mi ez, de külföld, kicsi, nagy, nehéz, kemény, nem baj. Kontaktfüggő volt, hogy kivel hány flopit váltottunk. Mondom, a szabály az volt, hogy aki 2 küld, annak 2 küldök én is, aki egy 10-es pakot, annak egy 10-es pak ment vissza. Ez is az egyéntől függött, hogy azért 1-2-3 új játék mindig van benne, csak már eltolódott az arány a demók felé, meg diszmegek felé. Ahová csak 2-3 flopit küldtem vissza, oké, annyit is vártam vissza. Volt, akivel masszívan 10-es csomagokat váltottunk, nem egy emberrel, nem, szerintem 10-15 figura biztos volt. Ezt úgy kell elképzelni, hogy ez egy ilyen téglába 2 oszlopban 3,5 szoros lopik egymás mellett 5 darab, az egy ilyen kis masszív téglát adott ki. Ezt nem is feltétlenül borítékba, de papírba jól becsomagolva, celluxal, 3x4-szer körbetekerve, bepáncélozva, felbélyegezve. Fogalmam nem volt milyen bélyeg mennyiséget kellett volna rárakni egyébként, de utólag is köszönöm a Magyar Postának azt a sok elnézést. Egyszer kellett megvenni a bélyegeket, utána stamps back, vagy csak SB felirat a borítékon, az már adta magát, hogy szépen visszaküldte mindig a másiknak. Utána a bélyegeknek a kezelése az sokkal profánabb lett a mennyiség meg a forgalom növekedésével, tehát már végtelenül pofátlan voltam, én is, mások is, hogy egyszerűen a bélyegeket is meg celluxal le van ragasztva. Hát azt aztán senki nem fogja lepecsételni, mert így le lehet húzni róla a tintát, de eleinte még mókányoltak vele, hogy gyertyával, meg vagy szappannal, de gyertyával az jobb volt, azzal egy kicsit megkezelni, és akkor könnyen lejön róla a bélyegző, de egy postán dolgozó barátomtól egyszer valami úton-módon kaptam egy Guriga express matricát, meg légi posta matricát, sőt, egy díjelőleges bélyegzőt is, ami az nagyon tuti volt. Az egy olyan varázsszó volt a postás szemében, hogy amire az rá van írva, vagy rá van pecsételve, az nem lehet akárkinek, hát az biztos, hogy postai dolog, úgyhogy az mindig szépen kiment, bármekkora, meg alaktalan csomag volt, mindig mindent megkaptak, tényleg. Nem nagyon emlékszek olyan elveszett dologra. A 10 darab 3,5-es flopit egy téglába összecsomagolva csak egy helyen lehetett bedobni Miskolcon a nagypostán. A városi nagypostának volt egy különlegesen nagy levélfogadó ládája, aminek a nyílásán még ezt pont be lehetett szuszakolni. És ott bedobva, aztán a szortírozó néni biztos nézte, hogy ez mit keres itt, ha díjelőleges, de hát mindegy, van rajta mindenféle bélyeg is, hát le van celluxozva, de most mit csináljak vele, meg nagy, nehéz, meg rá van írva, hogy Dél-Afrika, hát most mit csinálják, akkor tovább, és tovább küldték. Kimentek a dolgok el, én nem is hittem volna, de flottul működött. Nem az ablaknál adtam fel sosem. Nem, ezt vagy nyilvános postaládába dobtuk be. Eleinte teszteltük, hogy tényleg ez most elmegy így Németországba, hogy most ráraktam a bélyeget, lehet, hogy nem is pontosan annyit, de ha annyit, akkor nagyon körbe van celluxozva, de elment, kivitték, megcsinálták. A cracktrokban, demókban, diszmegekben mindenhol van egy kontakt, elérhetőség. Aztán most kiderül, hogy ez a swappert jelenti-e, aki ott a csapat mögött áll, vagy pedig csak egy, nem tudom, grafikusnak lehet jelentkezni hozzájuk, vagy zenésznek, mert azokat is mindig kerestek, de vagy egy postafiók cím, vagy a németeknél volt a PLK, az ottani anonim postafiók szolgálat, nagyon népszerű volt. Adta magát, ott voltak a címek, azt mondja, hogy írjál ide, semmi más, csak szűkszavon ennyi, aztán mindenki tudta, hogy ez miről szól, cserélgessünk. A diszmegekben pedig
ahol már bővebben ki lehetett fejteni, hogy kontaktokat keres valaki cserélgetéshez, azok pedig már vagy konkrétan meg is mondták, hogy swappelés, vagy hot swap, az azt jelenti, hogy nagyon nagy pörgéssel tényleg csak a legutolsó, legjobb, legminőségibb anyagokat, és csak erre van igénye, ezt várja el, akkor fog ő is válaszolni. Vagy pedig, ha Friendship Rules volt, az egy ilyen felirat is szerepelt, akkor az azt jelentette, hogy nem csak kifejezetten programokat akar cserélni az illető, hanem egy kicsit baráti vonalra is rámegy. Tehát szevaszt, mi vagy, hello, én ezt csinálom, azt csinálom, milyen a suli, így megtanultunk angolul gyakorlatilag ezzel az egésszel. Aztán telefonálgattunk, és volt, akivel nagyon jó barátságot ápoltunk. Aztán mondom, olyan is volt, akivel tényleg csak cetli van mellette, szevasz, vagy csak az se, tényleg, hanem csak 3, 4, 5, 8 lemez, ami a heti termése volt, és azt küldte el. Ablakanyugatra, hát ömlött már, akkor a rendszerváltáskor itt a média, az újságok elszabadult a pokol, tehát hirtelen elkezdett ömleni rengeteg információ is, de én nem éreztem magam annyira nagy előnyben másokkal szemben. Nagyon sok érdekességet láttam, egy kicsit nagyobb kép volt persze, gondoltam én, hogy ők hogy élnek körülbelül, de mégis rengeteg olyan érdekességet meséltek el, amit nem gondoltam volna. Például, hogy nem is tudom, volt egy svéd kontaktom, akinek vagy 4-szer vagy 5-ször kobozták el az Amigáját a rendőrök, vagy azért, mert copy partinat rajta csaptak, vagy talán valami házkutatás is volt egyszer náluk, valaki feljelentett, hogy programokat másra, aztán általában azzal a vége volt, hogy elvitték a cuccait, de arra emlékszem, hogy írt, és hogy az 5-et is megvettem, hát gratulálok. Én örülök, hogy egyet tudtam összeszedni, ezt hogy csinálhatjátok, de kisebb kedvességeket, tényleg a csoki, meg nem tudom én, matricák, azok mentek, az kicsi, könnyű volt. Hogyha valami jó pofa, de tényleg nem tucat, hanem valami érdekes kulcstartó volt, én azokat is gyűjtöttem, meg olyat is küldtem ki, akkor egy olasz sráccal egyszer megcsináltuk, hogy vajon kibírja egy légy a postai szállítást, tehát rendesen levadáztam egy izmos legyet a gyufás dobozba, úgyhogy ne nyomódjon össze, és kiküldtük, és hát azt írta vissza a következő fordulóban, hogy nagyon meg volt viselve szegény, de most már olasz légy lett belőle, úgyhogy csak úgy érdekességképpen csináltam ezt az oldalát, igyekeztem minél több országból kontaktokat szerezni. Ez abból a szempontból is jó volt, hogy kisebb volt a valószínűség, hogy az egyik helyről kapok, az a másiknak meg lenne. Tehát amit a finnektől kaptam egy adott régióból, az tuti, hogy lehetett tovább küldeni mondjuk Olaszországba, vagy máshová. De azt mondjuk nem a svédnek küldeném, mert ők szorosabb kapcsolatban állnak. Suliból hazalépve az ember ledobta a kabátját, és az első dolog volt, már nekünk otthon szertartás volt, anyukám a telefonozta akár kikészítette sorba, hogy aznap mi jött, és sokszor már csak a boríték méretéből, már az már nagyon jó érzés volt, látod, hogy ott egy boríték, ami ráadásul vastag, kicsit ránézek címzetre, látom, hogy a Finland, ezt tudom, hogy ez jó cucc lesz, ez mindig jót küld a srác, és mindig egy jó játékot is belerak, hát ez semmi más. Akkor azzal telt a délutánom gyakorlatilag. Nem nagyon volt, nem is nagyon volt másra idő. Úgy, nem tudom, a sulinak vége volt, most nem tudom, 2 órakor, vagy 3, valami ilyesmi, mondjuk 3:30 hazaérek, akkor semmi más nem csináltunk, de másodtól is ezt hallottam, hogy először csak a csomagokat bontották ki,
Aztán az első gyors tesztelések után minden lemezt meg kell nézni, hogy mi ez, mi van ráírva, körülbelül mi lehet rajta. Utána felfüggesztettük szerintem. Ezt én legalábbis így utána megálltam, jó, akkor gyorsan a házit meg kell csinálni, vagy kajálni kéne valamit. Aztán pedig lehet jobban kijátszani, végignézni tisztességesen azt a demót. A kisfüzetembe felvezettem, hogy most ettől hány lemezt kaptam. Volt egy ilyen valami pontrendszer is volt, hogy ez mennyire jó anyag volt. Vagy pedig, mondjuk én nem írtam le sose senkit, de hallottam másodtól, hogy az is egy olyan farkas törvény volt, hogyha sokat szorra, ilyen béna, meg gyenge anyagokat küldesz vissza, akkor már ő nem fog válaszolni. Tehát az most minek töltse ő is az idejét azzal, hogyha semmi értelmeset nem kap, vagy csak azt, ami már megvan neki, mert én már elkéstem vele. Hát aztán este csomagolni kellett, egyet mindig legalább, csak úgy lehetett tartani a tempót, hogyha mondom, legalább egy csomagot össze kellett rakni minden este, de inkább 2, aztán persze volt, amikor késésben van az ember, vagy persze volt, amikor lemaradásban van az ember, és akkor egy hétvégén 15 csomagot elő kellett készíteni, lemásolni, aztán menni egy szatyorral a postára. Szintén egy jó barátom, aki ő is, hát őnek is másoltam mindent, amit a Szemszájnak ingere volt. Ő akkori Matávnál dolgozott, és olyan beosztásban, hál' Istennek, hogy tudott segíteni ilyenben, hogy telefonáltunk. Tehát ő onnan felhívta Új-Zélandot, csak el kellett gondolkozni az időzónán, hogy ott hány óra van, meg ilyesmi, és meg felhívott engem is, és összekapcsolt minket. Aztán egy új-zélandi sráccal egyszer egy egész éjszakát végigbeszéltünk, de valamilyen nettó 6 órán keresztül, tehát már mind a ketten álmosak volt, na jó, most sem menjünk, jó. Az már nem is elsősorban a demózásról szólt, hanem az haverkodás volt. Mikor történnek. Érdekeltek őket, hogy zajlik a rendszerváltás egyébként. Mondtam még, hogy hát öcsém, tudnék mesélni. Nagyon sok minden van. Mondom, de érdekes, azt elhiszem. A csomagok mellett sokszor volt, láttam, emlékszek olyanra, hogy konkrétan újság, aztán spanyoltól kaptam, ami pont leírt valami gyilkosságot, de nagyon ilyen tök jó ábrákkal, meg flowcharttal, hogy ott bement a házba, ott megölte, lábnyomok oda kiment, és ez most volt nálunk, és akkor azt is akkor láttam, hogy így is lehet újságot csinálni, hogy vizuálisan jól néz ki, nem a Népszabadság, hogy nettó betűk vannak a hasábokban, meg egy fénykép. Az is erre emlékszek konkrétan. A kis miskolci csapatunk először az Off Limits nevű formáció, ez 3 embert jelentett, 2 aztán én csináltam még grafikákat, az egy bohóckodás volt, hát minden héten összedobtunk egy ilyen rasteres intro, tulajdonképpen ennyiből állt a dolog, meg egy új logó. Ennyi, aztán a Live-ektel indult ez meg jobban, utána összeismerkedtünk partikon a Social Brigade, ugye ADT-kkel, és utána az Abszolút, az pedig már szerintem több nagyobb magyar csapatot is összeolvasztott tulajdonképpen. Nem tudnám megmondani, hogy melyik volt az első partin, amin voltam. Ez kéz a kézben járt. Én szerintem 50-50 alapon ment. Tehát afele az biztos, hogy azért ment oda, hogy másoljon is, és az idővel nőtt meg azoknak a száma, akiknek egyre inkább igényük volt arra, hogy
hogy a demo részét domborítsuk ki, hogy itt egy verseny legyen, hogy grafika is, grafikai verseny, zeneverseny, utána ezek ugye egyre jobban széttagozódtak, hogy csak grafika, csak zene, általában 64K, meg ezek azok pedig már az már újkori történelem. Az akkori copypartik és a mostani modern újkori copypartik között az ég és föld különbség van. Akkor még nem tudtuk mi sem, hogy kell megszervezni egy ilyet, hogy nézzenek, nem tudom, hány konnektor legyen, milyen műsorszámok legyenek még mellette, vagy legyen még egyáltalán valami más buli elem is. De ezt is akkor tanultuk meg. Úgy mentünk copypartira, hogy CRT monitorok, Amigák, Commodore 64-ek, többnyire bedobozolva, mert azért vigyázott rá mindenki, be a kocsiba. Nem egy olyan emlékszek, hogy Polszki 1500-as, sőt kombi Trabantba, de nem tudom, hát belefértünk 4-en, de többen már nem, mert már mindenkinek az ölében volt monitor, csak aki vezetett tényleg annak nem, meg a feje fölött egy doboz, és úgy mentünk le, hát Miskolcról, Sopronba, Pécsre, hogy csak az emlékezetesebbeket említsem. Volt a rendőr, meg is állított minket. Hova mennek? Mi ez itt? Tuti azt hitte, hogy kirámoltunk valami szakboltod. Egy haverom azt mondta neki, hogy copypartira. Most ebből a rendőr semmit nem értett, de inkább akkor egy igazatot menjenek tovább. Ezek valami őrült kockák. A partin ugye összepacsisztunk gyorsan, akiket ismertünk, és örültünk egymásnak. Sokszor rögtön le is mentünk az első sörözőbe, hogy ott folytassuk a dolgokat, aztán majd este visszajövünk, amikor már elkezdődnek a kompók. Ki mivel nevezett, többnyire azért illet is vinni valamit, amivel nevez az ember, mert úgy egyedül érzed magad, semmi értelme az egésznek, mert jó, lehet másolni is, de mégiscsak ez a egyre jobban ez lett az értelme az egésznek. A partikon, amikor bemegy az ember, hát mit látsz, egy rengeteg asztalt, gyűlnek az emberek, már egy-két helyen, jobb helyeken már ott állnak, égnek a monitorok, és megjelentek utána az elsők után rögtön, hogy valami más show elem is legyen. Tehát helyi zenekar fellépett, akkor azért egy betítő vászon az mindig volt, annak lenni kellett, már csak a intro meg a demo verseny miatt is, de már azon is olyankor, nem tudom, esetleg egy filmet nyomattak, vagy videoklippeket, akkor volt egyszer, ahol a Holló Színház is fellépett, a korai Holló Színház, komolyan mondom, nagyon jó volt. Akkor se értettük a copyright jogot, mert egy cimborám az első sorban ült kamerával a kezében, hogy felvett az egészet, aztán Galla Miklós személyesen jött oda, és vette ki a kezébe. Ezt a piros gombot most megnyomom, és akkor ezt most letesszük ide, jó? Jó. A kompók azok esténként voltak, azért meg volt egy menetrend, hogy 8-ig mindenki adja oda a nevezni valóját, és ez a része szerintem ez maradt meg mostanáig a legjobban, hogy nem tudom, van egy időpont, amikor estétől minden, és akkor kezdődjön a szeánsz, a demóval, grafikával, mikor mivel papír alapon ment minden, annak idején tényleg a flyerek, ugye kézzel rajzolt logók, a watchitek is kézzel voltak rajzolva, nem volt még olyan nyomdatechnika, sőt, színes nyomdatechnika se volt jó ideig. Az egésznek a szellemisége az szerintem az nem is egy egészséges verseny, de inkább ez mindannyian egy új dolgot csináltunk, amit előtte még senki.
ez itt új volt, ez egy útkeresés volt az egész, ugyanúgy a grafikában, hogy kell egy logót, hogy kell összeadni egy jó demót, utána az egészből a néző látja, hogy ez összességében mit jelent, mit hoz le, de szerintem mindig elismeri az egyik csapat, hogyha a másik egy egyértelműen tényleg jobb, újabb dolgot csinált, akkor semmi gond, barátom, te vagy a sztár, nem lehet mit ezzel csinálni. Kisebb sértődésekre emlékszek, amikor grafika vagy zeneversenyen, amikor nem volt olyan egyértelmű, hogy most melyik a jobb zene, vagy melyik a jobb grafika, vagy az már megjelent valahol, na az most ére, vagy nem ér, játszhat-e, vagy nem játszhat, a másik az szűzen mosakt össze pixelekből, de én egy ilyen nagy baráti undergroundnak éltem meg ezt mindig. Eleinte a szervezőcsapat, nem is tudom, hogy ez volt-e a íratlan törvény, de eleinte a szervezőcsapat osztotta ki a helyezéseket. Akkor ez úgy logikusnak tűnt, tehát ők szerveztek egy partit, beleöltek egy csomó fáradtságot, megvendégelik itt az embereket, hát ez az ő partiuk, és akkor ők, mint egy ilyen zsűri tulajdonképpen, a hozzájuk befutott csapatokat osztályozzák, és akkor végül kihirdetik, aztán bulizunk még egy kicsit, és akkor mindenki hazamegy. Aztán felmerült az igénye, hogy ez nem olyan fair dolog ez. Az is előfordulhatott, hogy akkor a saját demójukat kellene az első helyre rakni, hogyha tényleg egyértelműen az volt a legjobb, de nem jó az. Hát, hogy néz ez ki? Közönségszavazás kell, azok döntsék el. Ezt is külföldi példákból láttuk először. Ezt is levélbe kaptam, ilyen vote sheeteket, ilyen olyan partikról, hogy néz ki, és akkor gondolkoztam, hogy teljesen igaza van. Így kell ezt csinálni. Ők jól csinálják. Ott van, hogy ki vagy, írd a nevedet, ha akarod, vagy volt, ahol kötelező volt, melyik csapat, kicsoda. Csapaton belül is csak levelezés volt. Ritkán jártunk össze, nem kevés ilyenre emlékszek. Levelezéssel, ugyanúgy a swappelt anyagokkal együtt ment el az is, amit csináltunk, vagy nem csináltunk, pedig várták volna. Eleinte a kóder vállán nyugodott az, hogy összeszervezze az egészet, szerencsétlennek. Ő csak nyomta volna a kódot, de tehát ugye neki kell befogadni a grafikát és meg a zenét is. Aztán, ha nem jó, akkor instruálni, hogy ez miért nem jó, vagy hosszabb legyen már a zene, vagy ennyit, vagy sokkal kisebbnek kell lennie, vagy a grafika nagyobb, kicsi, stb. Utána megjelent a designernek a szerepe, amit ezt is demókban láttam külföldiekben először, hogy designed by XY. Mi az, hogy designed by? Most akkor ő rajzolt, vagy kódolt, hogy mit csinált? Nem, ő csak dizájnolt. Milyen teljesen logikus. Nálunk nem volt klasszikus designer szerep, inkább a kóderre volt rákényszerítve arra, hogy új elemeket találjon ki. Esetleg ötletekkel azzal mindig is ment az erősítés, de ha csak logókat gyártottam, vagy logót küldtem, vagy grafikát, vagy a haverzenéket, akkor azokat gyártotta. Hát nem szakmányban, mert sajnos nem ment az olyan gyorsan, másra is kellett az idő, de amikor úgy összegyűlt valami anyag, ami úgy összevág, akkor a kóder a saját esze szerint összerakta. Ez talán jobb esetben egy partira volt időzítve. Ha meg nem, akkor vártunk vele. Az iskolában semmit. Még az egyetemen is csak Pascalt oktattak az első években. Azzal se mentünk sokra, de hát a programozás alapjait legalább azt meg lehet tanulni, de hát addigra már aki demózott, az már javában Assembly-be, vagy valami saját környezetben dolgozott.
Az iskolában nem tanították, iskolában nem volt assembly oktatás, pláne nem grafika, meg ilyenek, meg végképp nem. A Novotrade adott ki jó pár olyan könyvet, ami nekem is megvolt, azokból próbáltunk meg felszedni valamit, de egy kóder az a saját kódfőből képes volt megtanulni szerintem egy jó kóder kódolni. Pláne, hogyha még tudod beszélgetni is egy-két társával, vagy partikon, ott ők egy külön branchot is alkottak, ahol nyilván erről beszélgettek, hogy ezt hogy kell megoldani, meg azt hogy kell megoldani. Tényleg nagyon sok időt elvitt, sokkal jobban is teljesítettem volna a suliban, és ezt mai fejjel biztosan állíthatom. Meg a családtól is rengeteg időt elvett, de szerintem akinek ilyen irányultsága van, hogy az elektronikával, most ez más kérdés, hogy hardware-rel, de ugye programozással, meg ugye az audiovizuális kultúra valamilyen szinten érdekli, az pont ebben a 80-as évek vége, 90-es években ezzel találkozni, úgy, hogy ezt így művelni is tudod, és benne vagy a közepében, és ezt kell csinálni, és akkor csodát csinálja ez, meg ez lesz belőle, akkor az fantasztikus volt. Nem volt hasonló se előtte, csak a nagy szürkeség. Most meg itt villognak sprite-ok ugrálnak, meg tök jó buli. Ezt úgy összehoztuk valamennyire a haversággal is, tehát lehet, hogy más a kocsmába járt le, vagy nem tudom én, a sörözőbe, nyilván azért oda is le kellett menni, de ugyanolyan jól el tudtunk otthon is dumálni, anyukám behozza a tálca süteményt, ott van 3 ember közben másolni, otthon egy kis kopipart, és akkor ezt játszottuk. Aztán ezekből az emberekből sokat gondolkoztam, hogy kiből mi lett, akiket ismertem, és mindenki, hát 1-2 kivétellel, elenyésző kivételtől eltekintve mindenki informatikai vonalon van. Mondjuk a szerteágazó, hogy minden, van egy cimurám, aki mondjuk ingatlanfejlesztő, de játékautomata, szervizelő ember. Én például ipari PLC-kkel foglalkozok, ipari automatizálással. Valamilyen úton módon szerintem mindenki vagy programozik, vagy gépen csinál masszívan valamit. Az iskolában, aki tudta, hogy a Commodore-os, Jabi, oké, jó, hát ha kell játék, akkor nála biztos van, de azon kívül, akit nem érdekelt, aki nem is tudta, hogy miről van szó, azzal nem is beszéltem erről. De semmi. Ugyanúgy megvoltunk, más téren egymás mellett haverkodtunk, meg voltunk, de nem volt olyan, hogy valaki csak egy kicsit. Aki belekóstolt, vagy játszott, azzal utána már szorosabb kapcsolatot ápoltunk, és masszívan másoltunk, meg összejártunk. Szerintem a szubkultúra kifejezés az teljesen helytálló. Tehát minden aspektusát hozza ennek a kifejezésnek, úgy nyelvezet, mint ezt tudás azt mondani, hogy viselkedésforma, de hierarchia, elismerés, ez mind tetten érhető. Tényleg a szubkultúra szerintem a legjobb szó, amit erre lehet alkotni. Mi hajtotta az embereket ebben élni, dolgozni? Azon kívül, hogy jól szórakoznak, új dolgokat látnak, ebben az audiovizuális közegben élnek, és ezt kóstolgatják. Emellett volt persze egy olyan vonatkozása is, hogy elismerés. Melyik csapatot, melyik grafikust, melyik zenésztnek jó a neve, kinek van nagy neve, melyik hogy cseng, aztán én is megéltem olyat, hogy találkozni azzal, akinek eddig csak a nevét olvastam, és akkor valami kitűzőn ott volt egy partin a neve, és ez teljesen mint hogyha Michael Jackson szembe jönne veled az utcán. De mindenki jó arc volt, tehát most
nincs is értelme ki vagy iskodni, vagy mi vagy iskodni, mert utána utána egy sört meginni együtt, az kicsit dumálni, persze, ha ráér az illető, mert rengetegen mennek oda hozzá, rengetegen akarnak tőle valamit. Egyszer én is megeltem ezt, tehát az nagyon jó érzés volt. Mint hogyha olyan nagy nevünk lett volna, de valami kitűzően is bementem, többet magunkkal bementünk egy partira, és csak félfüllel hallottam, hogy sustorogtak mellettem, hogy itt vannak a lájbaktusok. Tehát kicsit akkor jobban kihúzza magát az ember, nem is nagyon értem, hogy miért van ez, de akkor is jó. Magább ezt így meg kellett élni. Vezéregyéniség az eleinte azt gondoltuk, hogy nem feltétlenül kell az, mert biztos meg lehet olyan szuper demokratikusan, decentralizálva csinálni, de egy idő után rájössz, hogy muszáj. Kell az, mert anélkül elsikadnak a dolgok, lelassulnak, másfelé tekinget el, úgy a zenész, mint a kóder. Nem lesz designer, nincs design, nem mondja meg valaki tényleg, akinek a szava számít, hogy na ez egy marhaság, ezt felejtsük el, inkább a másikat, vagy így úgy amúgy legyen. Én szerintem a partik azok csak azok úgy mellette léteztek, tehát egy idő után persze a demózásnak a csomó pontja ezek a partik, de eleinte tényleg, amíg csak másolgattak az emberek, nem volt kifejlett színdemó kultúra, addig nem ez jelentett, de valami más hajtotta akkor. Szerintem csak ez az elismerés vágy. Azt hiszem valahol valamit csinálni, összerakni, lerakni az asztalra, és azt berakod a gépbe, és az fut most, vagy berakod egy játék elé. Ugye a középiskolai éveimet vitte el ez az egész szveppelősdé, aminek azért meg kell valami anyagi vonzata is voltak, mert nem tudom, 100 számra vettem a flopikat, hogyha jó áron volt valahol, akkor azt egybe meg kellett venni, de adódott is lehetőség rá, egyre inkább volt is rá igény, hogy valaki nem akar itt különösebben haverkodni, csak ugyan másoljak már le neki 10-20 játékot a gyereknek, aztán 2 hét múlva ugyanúgy visszajön a 2 legújabb játékért is, és hát ezzel azért többen fedeztük is a kiadásainkat. Utána ez még jobban kiforta magát, főleg a PC és meg már a konzolos időszakban, ez albérletekből járkáltunk, tényleg titkos albérletek, állandóan változtatni kellett a helyünket, mint a legrosszabb maffia filmekben, ahol hát nem az, hogy éjjel-nappal mentek a gépek, de ahány CD, DVD írót be lehetett rakni egy gépbe, azt annyi benne volt. Nem találom a képet, de tudom, hogy lefényképeztem, hogy mint a filmekben éjszaka egy nagy raklap, az ilyen másfél méteres kockányi CD lemezt hozattunk valahonnan, akkor talán Szlovákiából, akkor tudott bejönni a kis teherautóval az megbízott ember, azt ott pakoltuk, hát mondom, úristen, mint hogyha valami rossz B-kategóriás filmben lennénk, vagy Z-kategóriásra, bocsánat, mint ha valami rossz filmben lennénk. A Commodore-os időszakban is volt rá példa, hát akkor nem annyira a pénzre ment, az inkább csak haverságból. Én legalábbis haverságból csináltam inkább. Csak utána, amikor már minden nap ott van nálad valaki, 1-2 ember, jönnek már anyám, ő állította be őket a sorba, az már kicsit kellemetlen, akkor már az a családrovására megy, de felmásoltam, hogy mindenkinek mindent. 2 vagy 3 ilyen trénert csináltunk. Nem tudom, hogy ez mennyire terjedt el, és már a játékok címre se fogok emlékezni, de ha valaki megvesz az első Action Replay kártyáját egy Commodore 64-eshez, az, vagy Amigához is van talán,
az ott, amikor elkezd buherálni, akkor valahogy úgy összeáll a fejedben, hogy ez hogy működik, a változó, hogy változik a memóriában, csak ez az egy változó változik ott, hogy lehet több is, akkor csak többet át kéne írni. Az a jó ebben, hogy a programoknak a működését, meg a struktúráját így magáévá teszi az ember a lehető legjátékosabban, hiszen a játékodnak az életeiről van szó, vagy a energia, vagy pontszám, vagy bármi, ami ebben működik, de azt hiszem, hogy 3 trénert csináltunk, és az működött is. Utólag kipróbáltam. De nem tudom, mennyire terjedt el. Szerintem a swapperek tevékenysége az nagyon nagy mértékben hozzájárult ahhoz, hogy mennyire terjedtek el az itthoni a home computerek Magyarországon. Már csak azért is, mert ugye nem is volt más csatorna erre, de igény meg borzalmasan nagy. Ha csak azt mondom, hogy akik játszani akartak, meg látják, hogy videójáték, utána pedig akit már megfertőzött, az utána már a demo felé is elmegy, és akkor a programozgatás is jó eséllyel érdekelni fogja, de hát mivel nem volt legális programkínálat, tényleg a Novotrade-en kívül szerintem nem is volt más. Magyarországon nem volt más forgalmazó akkoriban, de hát ők is ugye a saját termékeiket forgalmazták, ami 3, 4, 5, 6, 8 címből állt, azokat sem mindig, meg mindenhol, hát nagyon, nagyon gyerekcipőben járt. Nem is értettük, hogy ha már lehet kapni nem tudom én, Müller joghurtot, akkor miért nem lehet kapni XY játékot ugyanúgy a boltban. De sokára, de beindult utána az is. De addigra már, tehát óriási igényt kellett kiszolgálni. Ezt már csak abból láttam, hogy ahányan álltak nálam sorba otthon. Meg csengettek folyamatosan, meg hozta a lemezt, vitte. És ez csak az én példám, hát ezt most beszordom azzal, amit ugye az ismereteim szerint, akikre ráláttam, meg országosan, hát ez szerintem óriási mennyiség volt. Szívesen csináltam, tudtam én, hogy nem tudja ő máshonnan megvenni, vagy szeretne játszani, szeretne foglalkozni vele. Nem tartottam én ezt vissza sosem, inkább jó, egy fél órával tovább maradok fenn, de jó, ugorjál fel 9-kor, na, csináljuk meg, hozzad a lemezt, azt tényleg szívességből. Utána voltak rá lehetőségek, hogy ezért fizetnének is, hogyha egy nagyobb adagot lemásolok, aztán rájöttem, hogy ebből is lehet valami kis fedezetet kovácsolni. A telefonkártyák története, azért kötöm én ezt a szénen belül, mert az ott szereplő tagoktól láttam először, tőlük szedtük fel az első információ morzsákat, hogy mi ez, meg honnan, meg ki csinálja. Egyáltalán teljesen el voltam képedve, hogy ilyet lehet csinálni, de utána pedig beleástam magunkat. Tehát a kóderek, zenészek, grafikusok mellett azért hardware fejlesztői vénája is volt nagyon sokaknak. Ez jó eséllyel már itt teljesen külön válik, de akkoriban még ezt nem különítettük így el. És akinek volt elektronikai képzése, vagy esetleg olyan iskolába járt, olyan suliba járt, akkor ő szívesebben nekiállt ennek a kérdéskörnek a körbejárására. A 80-as évek végén a Matáv meghirdetett egy tendert, hogy telefonkártyás készülékeket telepítenék az országban, amit a francia Monétel nyert meg. Ez egy passzív rendszer volt, tehát itt a telefonkártyát, amikor beraktad a készülékbe, az
az nem ellenőrzött semmit, tehát nem volt felhő, nem cserélt adatot egy adatközponttal, hogy ez a sorszámú kártyához tényleg 120 egység van rajta, vagy nem annyi, hanem itt csak a kártyán történt minden. Hát innentől fogom már adta magát, hogy ezt valahogy csak lehetne szimulálni, hogy hány egység van azon a kártyán. Csak egy jó interfészt kell fejleszteni hozzá, amivel lefigyeljük, hogy mit kommunikál a telefonfülke a kártyával, és ami adatot ő vár, azt visszaadjuk neki. Az első végtelenített telefonkártyát, egyébként a kódneve az volt, hogy Pipacs, így tényleg a színen belül. Az igény az megvolt rá, mert ugye muszáj volt tartani is a kapcsolatot, aztán ez adta magát, hogy ne csak hetente levélben, vagy 2 hetente levélben beszéljünk meg valamit, hanem hogyha gyorsabban kell, akkor ezt is, de lehet használni, de hát úgy általában most, ha a 90-es években van egy végtelen telefonkártyád, az egy fantasztikus dolog. Még akkor talán még nem is volt minden háztartásban telefon, még akkor mobilokról se beszéltünk. Hát ráfeküdtünk a témára, mert érdekelt is, meg kihívás is volt benne. Láttam rá a működő példát, mondom, ezt nekünk is kell csinálni. Volt rá egy kis kapacitásunk, elgondolkoztunk, összeraktuk minden, hogy mit tudunk erről, honnan lehetne infót szerezni. Működő kész kártyát egyszerűen nem tudtam szeretni, csak láttam, hogy másoknál van, a szénen belül is, meg azon kívül is utána már egy figuránál feltűnt, de aranyér nem adta volna ide, nem tudom, egy fél kiló aranyér. Ez egy fantasztikus hatalom, végtelen, le nem járó, akármit csinálsz. Hát meg kellett csinálni a magunkét, adta magát a dolog, hogy hogy lehetne ezt kifejleszteni. Sok-sok próbálkozás után, amikor már egyáltalán összeraktuk, hogy nagyjából hogy működhet, a tesztelési időszak az sok kudarcot hozott, mert tehát készítettünk egy olyan lapkát, egy olyan nyomtatott áramkört, ami pont belement a készülékbe, és úgy voltak a lábai, ahogy a telefonkártyán a lábaknak lenni kell. Kinyomoztuk, hogy mi a lábkiosztás, hol milyen információt vár, aztán pedig fejleszgetni kellett a programot. Körülbelül ekkora kezem közé került, nem emlékszem az ára, de akkori áram horribilis volt. Nagy nehezen, ismerettségek útján szereztem én is egy ilyen kártyát, és elhatároztuk, hogy hát arról visszafejtjük a rajta lévő programot, hát be volt öntve műgyantával, azt nem tudom, lecsiszoltuk, de aztán az IC-ről is le volt csiszolva, hogy mi az, akkor megpróbáltuk kisilabizálni, hogy az milyen lehet, de hát az ráadásul egy olyan is volt, aminek a PIC 16C84 volt, emlékszem rá, hogy le is volt kódolva a programja, tehát nem tudott kiolvasni, mert be van rajta billentve egy ilyen password bit, és úgyhogy ez zsákutca volt, de hát szerveztünk egy kommandós akciót az éjszaka leple alatt, kinéztünk egy telefonfülkét, konkrétan messze a várostól egy kártyás fülkét, amit hát fizikai erővel eltávolítottunk a helyéről, és de mindenre gondolva, hogy hát jeladó van-e benne, vagy nem tudjuk mi ez az egész, még kicsit titokzatos is volt, nem tudtuk, hogy mi van benne, de mi van benne jeladó, hát nem kéne, hogy lebukjunk, de előre készítettünk egy feredékalitkát, ami gondosan kiszámoltuk, hogy milyen drácsméret legyen, a fülkét leszedve, abba belebugyolálva, az autóval egy jó barátommal felmentünk a bükkbe, távol a város zajától, és ott mertük csak gyorsan szétbontani, hogy van-e benne bármi, ami jelet sugároszt kifelé, vagy egy plusz áramforrás, de semmi ilyesmi nem volt benne, úgyhogy oda mentünk haza. Mondjuk nem is nálam, a cimborámnál, aki a hardware fejlesztő volt,
Hát a szülei egy kicsit csodálkoztak erre, hogy itt egy telefonfülke a szobában, de hát meg kell javítani. Sok minden járt ott nála is. Autó, műszerfaltól kezdve, amit hardveresen hackelni lehetett, azt megcsinálta. A telefonfülkét aztán szétszettük, akkor már volt idő tesztelni, tehát oda már lehetett a programot faragni, úgy, ahogy jó volt a telefonfülkén, ezen a kis készüléken rögtön ki lehetett próbálni, hogy működik, és ezt egész addig csiszolgattuk, amíg már megértettük, hogy működik a programja, és kész volt a telefonkártya. Erre aztán egyébként olyan óriási igény is volt, tehát ez nagyon csöndben is kellett lenni róla nyilván, de egymást taposták az ismerőseim, hogy én tudok valakit, akinek van ilyen. Akkor már az újságokban ment, hogy ezt az országban keresztül kasul csinálják, és hogy úristen, de hát egy időben aztán kis keresett kiegészítésként gyártottuk is, tehát igyekeztünk úgy csinálni, hogy ne legyen feltűnő azért. Értem ez alatt azt, hogy először a kártyáknak a hátlapján nagy csípek, meg ilyen felületszerelt alkatrészek ott álltak, vagy beöntve műgyantával, hogy úgy masszív legyen, vagy annyi sem, de amikor már a sajtóban is jobban foglalkoztak vele, akkor jobban fókuszáltak rá, már rendőrségi hírek is voltak róla, akkor már muszáj volt, hogy úgy is nézzen ki, mint egy telefonkártya. Tehát egyszerűen mindent be kellett süllyeszteni, le kellett csiszolni a legvékonyabbra, be kellett süllyeszteni a kártyával, és nyomtattunk rá szépen ilyen telefonkártya tetőt, meg alját. Onnantól fogva azt így messziről biztos, hogy nem mondtad volna meg róla, hogy ez egy milyen kártya. Ezt nem kellett hirdetni. Ez csak szájról szájra, és azon belül is csak szinte csak a rokonság, akit olyan valaki ajánlott, akit már 10 éve ismerek, tehát nem tudtál volna annyit gyártani belőle, amennyit nem lehet eladni. Amúgy elég pepecs munka volt megcsinálni egy ilyet, de az eredmény azért kárpótolt érte. Nagyon jó volt. Izgalmas is volt, de mondjuk egyszer tesztelés közben megállt mellettünk egy rendőrautó. Ezt úgy képzeld el, hogy éjszaka kora esti órában már sötét van, a telefonfülkében ott 2 emberke ott kagylóval ott a kezében bizgerál valamit, és egyszerűen megállt egy rendőrautó, és 2 rendőr így nézett kifelé, hogy mi történik a fülkében. Ez pontosan azokban az időben volt, amikor nagyon fókuszáltak rá. Tehát a sajtóban a telefonkártya, ilyen szalagcímek mondtak, hogy a telefonkártya csalók, meg hasonlók. Hát ott újra megszülettem, azt hiszem. Nézett a 2 rendőr, és utána tovább hajtottak. Ezt akkor, ha oda jönnek, hogy jó napot kívánok, egyszerűen nem tudom, lehet, hogy most nem beszélnénk itt. Ez az egész telefonkártyázás, ahogy felfutott, borzalmas, ez villámsebességgel terjedt szét. Szerintem országszerte egyre többen tudták megcsinálni, és ez már a matávot is lépéskényszerbe hozta. Úgyhogy első lépésként azt vettük észre, hogy nem működnek a kártyák, mert változtattak valamit a programon, ami olvasta a kártyákat. Közben a sajtóban ez tényleg ilyen első oldalas címeket láttam, hogy a telefonkártya csalók így, meg úgy, meg amúgy. Úgyhogy azért nem mondom, hogy nyugodtak voltunk, ezt nem mondhatom. Hasonlóan most, hogy az iPhone-okon az iOS-t fejlesztik, utána jailbreakelik a
hackerek, utána a frissítést már nem lehet jailbreakelni, tehát egy ilyen macska-egér harc folyik az Apple és a hackerek között. Ugyanezt játszottuk le a Matával is a 90-es években. Ők változtattak a programon egy kicsit, értették, hogy mi mit csinálunk, mi utána mentünk, akkor megint működtek a kártyák, ők ezt a forgalomban szerintem láthatták, és egy jó pár lépcsős ilyen harc volt, jellemzően ők gyorsították a kommunikációt, amit mi már nem tudtunk lekövetni, vagy egyre nehezebben tudtunk lekövetni a kis házi programunkkal a HD chipünkbe, akárhogy optimalizáltuk, az már nem futott magasabb óra jelen az a chip tulajdonképpen, vagy pedig változtatni kellett volna, de egy olyan jó 2 év volt a legtüzesebb része, akkor azután a Matáv szerintem nem tudták már kezelni a helyzetet, egyszerűen az egész rendszert lecserélték, most már, ha most bemész egy telefonkártyás készülékhez a telefonkártyáddal, ez már online ellenőrzi a kártyát sorszám szerint, meg nem is tudom én, hogy ezzel már sok mindent nem lehet kezdeni. Akkoriban végeztem a középiskolával, és nem vettek fel az egyetemre, úgyhogy bevonultam a honvédséghez, de én voltam még az utolsók között, akik 1 évet húztak le. Ez a dolog, ez még ott elkísért. A telefonkártya azért a katonáknál az jól jött. Sőt, kiváltságokat is lehetett vele szerezni. Illetve a szweppelést is igyekeztem nem abba hagyni, amennyire lehetett még a katonaság alatt is. Nagyon jó helyen voltam, ahol minden hétvégén hazajöttem komolyan. Úgyhogy, de hétvégén kellett zongorázni gyorsan a dolgokat, hát akkor lecsökkentek a levelek, meg a forgalom is, de a jobb cimborák megmaradtak, meg a forró kontaktok. Ott eleinte bevonuláskor jobbnak tartottam bekopogni gyorsan az elhárító tiszthez, jelezni, hogy én mit csinálok. Ő sem nagyon értette, de utána elmagyaráztam neki, hogy hát én ilyen floppy lemezeket cserélgetek. Hát floppy lemez, jó. Az ilyen számítógépes dolog, igen, őrnagy úr, igen. Vagy őrnagy elvtársas, tudom, mi volt ma akkor. De van egy kis gond még, micsoda? Hát, hogy Dél-Afrikába, akkor még talán apartheid volt, vagy akkor lett vége. Hova? Dél-Afrika? Hát, megmondom másik, Izraelbe, ráadásul ott az ottani kontaktom, az ő is katona volt akkor a srác. Izrael? Hát ott a Mossad, meg a világ legjobb titkosszolgálata, hogy miért? Mondom, hogy csak azért szólok, őrnagy úr, hogy nehogy azt gondolják, hogy mit kémkedek. Erre lehet számítani. Meg volt még valami rázós helyek, de én is megmutattam neki, hogy az izraeli srác az úgy küld magáról egy fényképet, hogy az amerikai M16-osról ott áll a sivatagban. Szóval én azért ilyet ne küldjek, de még olyat sem, mint a rendszám látszik a hátam mögött a teherautóval. Még volt egy kis paranoia. Utána az sikeresen kikopott. Nagyon, nagyon le voltak ám páncélozva a leveleink, tehát meg azt én nem tudom, hogy kapta meg a kontaktom, ha felbontották azt a Cellux, ezt a 5-8-szoros Cellux réteget, akkor azt valahogy vissza is ragasztották, hogyha tovább küldték, de hát mit találtak benne floppy lemezeket, azt most nem fogják tudni, hogy mi játsszák le. Inkább azt írtuk rá, hogy do not X-ray, hogy a postán esetleg ne röntgenezzék meg, de aki nagyon gondos volt, még rá is írt amit ilyesmit, hogy floppy diszkeket tartalmaz angolul, de ez már nem az a paranoiás kádári időszak volt, szerintem. Nagyon jó barátom van a mai napig Izlandon, Új-Zélandon, Finnország, a skandináv térség az mindig nagyon jól működött, ott hatalmas kultúrája volt már akkor az egésznek. Olaszországban
ők velük találkoztam is személyesen is nem egyszer. Érdekes módon a közelből nem nagyon volt. Tehát a keleti blokkban rajtunk kívül nem nagyon volt más, aki akkor olyan sebességgel beindult volna ez a komodorozás, meg demózás. Biztos más voltak ott is, de velük nem voltunk olyan kapcsolatban. Utána szerbek, meg volt horvát is persze, de például utána pedig jöttek a lengyelek még. De például szlovákok, illetve, bocsánat, volt egy cseh kontaktom is, de már csak a későbbi időkben. Még ő is otthon egy kis házi másoló műhelyt végzett. Vele ugye a műhelytitkokat beszéltük meg. Ő mondta mindig, hogy helyi újságban nem hirdetünk. Soha, semmilyen körülmények között. Ezt azóta megfogadtam egyébként. Hát helyi újságban nem... Akkor helyileg mindenki ismer téged valamilyen szinten. Könnyebben elérnek, a szóbeszéd jobban terjed, nagyobb a lebukás veszélye. Hát egy miskolci helyi újságban hirdetni, hogy na, XY itt a Kossuth utca 4 szám alatt, itt a telefonszámom, gyertek programok, én azt nem, valami postafiókkal, és országosan az úgy biztosabb azért. Hát most gondolod, de a 10-20 éves korosztály az még abszolút az útját keresi, tele van energiával, érdeklődése van, úgy néz a világra, hogy bármit megcsinálna, felszív bármit, mint egy szivacs. Pláne, ha jó kis underground, vagy ilyen kis király dolog, az még jobban ragad. Az már abban a korban már olyan igény van az emberben, hogy valamit csináljon, hogy ha ez jó időben találkozik egy hobbival, az egy életen át ki tud tartani. Ha pedig ez egy ilyen számítógépes hobbi, mint a komodorozás, meg swappelés, demózás, az pedig azt csak elkezdeni kell, utána csak a fehér foltokat kell kitöltögetni, hogy ezt hogy kell csinálni, azt hogy kell csinálni. De ebben ugyanúgy beletartozik az, hogy angolul beszélni egyre jobban, felismerni nem csak egy programnyelv van, nem csak egy számítógép van. Ez villámgyorsan felépül, szerintem. Nagyon-nagyon kedves időszak volt ez. Minden olyan aspektusa megvolt, amire egy fiatal vágyik, hogy vágyhat. Tehát, hogy csináljon is valamit, elismerés is, még kis pénzt is kereshet vele akár, amivel az megint csak elismerést vált ki a környezetében, jól csinál valamit. Ezt az egész titokzatos, akkor még úgy titokzatos, hogy most számítógép, úristen, számítógépes, ez az amaz. Én úgy éreztem akkor is, hogy ez nem egy rossz út. Ezt lehet csinálni, aztán majd meglátjuk, mi lesz belőle. Én úgy éreztem, hogy ez egy közhely, hogy most képzeld a 90-es években, hogy a számítógépet biztos, hogy ez a jövő. Tudod, ez a nagy közhely szöveg, hogy ez a jövő. 110%-osan biztos voltam, hogy ez a jövő. Most odáig ugye nem látod az ember, ami most van, hogy mesterséges intelligencia, meg akármi, de én akkor is tudtam, hogy ebben a közegben akarok dolgozni, és meg csinálni is valamit. Nem tudom még, hogy milyen szinten, vagy meg hogy mit, de valamit ezzel kell csinálni. Amikor már készültek a pipacsok, ment a telefonkártya fejlesztés és használat, akkor a színen belül azért összepacsisztunk másokkal is, akik ugye ezt csinálják az ország túlsó felében. Senki nem konkurenciája senkinek, úgyhogy nyugodtan megoszthatjuk egymással, amit tudunk. Egyszer szerveztünk egy kisebb találkozót nálunk Miskolcon, vagy nem tudom, 6-8-10 lehettünk körülbelül. Egy nagy sörözésbe fulladt egyébként, ami sok részletet megbeszéltünk,
hogy mit, hogy érdemes, mi, hogy lehet. Ennek eredményeképpen hát kicsit illuminált állapotban, de még ott egy telefonfülket is meghekkeltünk a Miskolcon a főutcán. Matámnál dolgozó ismerősöktől még kulcsokat is szereztünk, amivel ki lehet nyitni ezeket a fülkéket, de ez már csak a vége felé volt. Nem volt rá nagy szükség, mert Brahiból már hülyeségeket is csináltunk, hogy tudtuk, hogy melyik csipet kell kiszedni, amiben kicseréltük egy másikra, amiben már egy új program volt, onnantól fogva abba ingyen lehetett telefonálni, meg a hülyeségeket írkált ki, üdvözöljük az ingyen telefonon, tárcsázzon bátran. Visszamentem egy pár nappal később, és addigra már láttam, hogy visszacserélték. Szóval egyszer volt egy ilyen találkozónk, csak mi neveztük el konferenciának, de arra jó volt, hogy tényleg az ilyen haverság volt ez, tehát nem, mindenki csinálta a maga kis üzletét, de az volt benne jó, hogy nincsenek kötöttségek, hanem jó srácokkal ismerkedni közben. 90-ben vagy 91-ben volt a Boldog Kővárájai várat is kibéreltük, és ott szerveztünk egy copy partit. Hát korai partik egyike volt, de egy nagyon jó buli kerekedett belőle, rengeteg ökörség volt a kompók mellett. Ez is mai észre már elképzelhetetlen, hogy kibérelsz egy várat. Volt ott egy bácsi, aki úgy vigyázott ránk, valami gondnok, tehát őt lefektettük gyorsan aludni, de azon kívül meg tudom, egy floppy haingáló verseny, meg volt, aki felmászott a várfalra olyan helyre, és már én kezdtem el aggódni. Tényleg hangfalak a várfokán hajnalban valami helikopteres lövöldözős játékkal játszottam, és azt kihangosítottuk, de az egész Boldog Kővárája azt hallgatta, hogy robbanás, meg ratata. De hát volt egy kis zene is, iszogattunk a hány ember fér el egy Trabantban, kompó a parkolóban. Ott találkoztam először külföldiekkel, volt egy spanyol gyerek, aki jött, meg egy másik talán, vagy meg lengyelből is, akkor már szállingóztak így a keleti blokkból is emberek. Hogy hirdettük ezt a Boldog Kővárájai copy partit annak idején, hát ez a Swepprek dolga volt. Megint ez van, hogy egy nyomdás cimbora segített, egyik éjszaka legyártott, vagy 3000 darab flyert, amit én rajzoltam meg, és azt minden egyes levélbe belenyomtam 3-4-5 darabot. Aztán el is fogyott a 3000 darab, komolyan mondom, nekem van otthon még egy, el van rakva, de ők is aztán így tovább adogatták, hogyha valamelyik kontaktjának úgy érezte, akkor tovább küldte neki. És ugyanígy én is kaptam tőlük mindenféle meghívókat. Hát ez volt az információ áramlás. Ez volt az útja, mert a diszmegek az akkor még nem is nagyon voltak még akkor diszmegek. 90-es évek első felében, ott 91-2-ben nem nagyon tudok róla. Vagy legalábbis én nem találkoztam vele. Úgyhogy vagy száról szájra, vagy a Swepprek csomagjaiban, flyereken. Eleinte csak crackrock és intrók voltak a játékok előtt, azok még nem demók voltak. Ezek a fiúk lassan azt gondolták, hogy valami többet vagy mást is kellene csinálni, és akkor csináltak demókat is. Utána pedig már teljesen ketté vált az egész. Aki írt, aki tört és crackrocket csinált, azok nem feltétlenül demóztak, vagy csak a bandának egy másik ága demózott. Sokszor nagyon szigorú van elválasztva. Itt mi Magyarországon én szerintem nem törtünk. Nem volt mit megtörni, minden már meg volt törve. Ha már ide bejön, az már meg van törve. Most a Novotrade-nek a hazai anyagait, azt meg lehetett, de
nem volt annak olyan forgalma, hogy azért érdemes legyen vele bütykölni. A demózás az pedig már egyértelműen az elismerésre játszik, szeretne minél ismertebb lenni az adott csapat, ebben egy kis versenyt csinálni. Ennek már nincs köze a játékokhoz, meg a cracktrokhoz olyan szorosan. Nyilván, aki a legjobb demót éri, az is otthon játszik valamivel. De már ő fogja azt megtörni. A greetingek az sokszor komoly vitát váltott ki, hogy jó, kit rakjunk bele, meg mi legyen a sorrend. Bár eleinte, amikor még nem vagy ismert, akkor örülsz, ha valakit még tudsz greetingelni. Különben nehogy visszaküldjen egy levelet, hogy figyelj már, mit greetingezte itt engem az intródban, vagy ki vagy te, vagy mi vagy te. Tehát a sorrend se számított egy időben, de utána ez eltűnt belőle ez a prioritás. Egy gesztus, hát. Akiket greetingeltünk valaha, és azokat amúgy is személyesen is ismertük, de mégis jó érzés viszont látni, hogyha valahol ott van a brigádodnak a neve. Ez büszkeséggel tölt el. Az is népszerű volt, hogyha kis matricákat küldözgettünk egymásnak a levelekben. A komolyabb csapatok színes, fényes matrica, Tristar, Red Sector, nagyon szép logó volt egy pár cuccom tőlük, de szintén a nyomdász barátom segítségével nyomtattunk rengeteget, aztán azt szórtam a csomagokba. Ez is egy ilyen kis poén volt. Aztán később tudtam meg, hogy még ebből is vannak csártok. Aztán sok-sok kontakton keresztül jutott el valamelyik matricáma egy Discmagnek a csártyára, és ott viszont láttam magamat, de az is jó érzés volt, de az Isten se számított rá. Ugyanez a demókkal is. Én nem hiszem, hogy olyan véresen ezt nézné valaki. Inkább a buli, aztán majd ha van visszajelzése, akkor még jobb, de inkább, hogy szórakozunk közben. Azért volt nagyon jó korszak szerintem, mert azon kívül, hogy szociálisan is jól neveli az embereket, tehát akik benne voltak, azok tanulnak összetartozásról, csináljunk együtt valamit, egy kis munka, meg valamit le is kéne tenni az asztalra, ugyanakkor jól szórakozunk, ugyanakkor van játék, ugyanakkor tök jó buli elmenni egy partira. Szerintem sok olyan kérdésre adott választ egy fiatalnak, amire válaszokat keresett. Nagyon jó idők voltak. Egy szubkultúra, ami villámgyorsan alakult ki, itt Magyarországon is, de van egy ilyen speciális íze, egy ilyen különleges íze, hogy pont ebben az időszakban, pont itt nálunk, pont ahogy mi voltunk gyerekek, fiatalok, egy villámgyorsan lezajló szubkulturális jelenség, ami a 80-as évek végével jött, és a 90-es évek végén szerintem ellaposodott, főleg azért, mert az internet betörésével minden megváltozott. Már nem volt igény se a swapperekre, nem volt meg az íze a leveleknek, hogy csinálj már egy ilyen logót, egy olyan zenét, ez így nem jó, visszaküldöm, mikor találkozunk, copy party, de rég láttalak. Az interneten ez teljesen eltűnt minden, ez feldarált mindent, a maga előnyei mellett persze, de pont az, hogy itt Magyarországon 80-as évek végétől 90-es évek közepéig ez amúgy is egy olyan érdekes íze volt az egésznek. Mindemellett megéltük ugye a rendszerváltásnak
az egyéb szubkulturális vonatkozásait is, tehát akkor már megértettem, kik azok a punkok, meg rockbuli, meg a gödör, vagy akármi, amit előtte nem is tudott az ember. És ez is egy ilyen vonal volt, ami igényt elégített ki, és volt rá igény, aztán pedig valami sokkal gazdagabb lett belőle, mint amire gondoltunk volna. Az mindig jó buli, ha emberek összejönnek, akár nézzünk egy szakkört, egy hobbi társaságot, vagy egy klubot. Ez is az volt, én annak éltem meg, nagyon sok jó arcot ismertem meg ezzel, akikkel a mai napig kapcsolatban állunk. Most, hogy van Facebook, most ez így talán újra a reneszánszát éli. Tehát megvannak megint a platformok, amin hát új lapokra helyezve, de megint össze lehet rakni együtt valamit. Csak sajnos már mindenkinek családja, munkája van, ezt már nem lehet ugyanúgy csinálni. Ez akkor és úgy volt jó, ez úgy ült, ahogy akkor megéltük szerintem. Ez a 80-as, 90-es években, mondom, a rendszerváltással együtt jött ez, és utána kitartott egész addig, amíg ez úgymond ez a generáció, vagy nem tudom, ez a kis generáció felnőtt korban nem lépett, és akkor már ugye dolgozni kell, már arra sincs ideje az embernek, hogy leüljön egy 5 percre magának, nemhogy még swappolni, meg mélyebben kapcsolatot tartani másokkal. Nekem minden tiszteletem a mai demósoké egyébként. Jó érzés látni, hogy még most is, tehát vannak, akik meglátják benne azt a szépséget, ami tudja hajtani, és akar belőle csinálni valamit. Hogy ez egy program legyen, egy zene, vagy egy kompót szervezni. Akkoriban nagyon adta magát, mert nem is tudom, hogy mi mással töltöttem volna. Például én az időmet. Tehát jó, biztos lett volna valami, de lehet még többet tanulni, még többet, nem is tudom én, kocsmázni, de nyilván ez azért nem jellemző, de vagy csajokkal foglalkozni, de valahogy ezt elkezdtük, és rajta maradtunk ezen a pályán, nagyon-nagyon sok ember, akit ismerek, és ezen a talapzaton maradva mindenkiből valami nagyon jó fejlődött ki. Tehát sokat hozzáadott a személyiségéhez is, a kultúrájához, a felfogásához,